Egyszer megkérdeztem Ptákefert a csillagok felől. Vannak még a miénkhez hasonló világok, mondotta. Oly végtelen sokaságban, mint a víz cseppjei a folyóban. Botorság lenne megpróbálni, hogy felfogjuk az ilyen végtelenséget. Mert az, aki megkísérli kifürkészni a naptitkait, megvakul, és még azt sem látja többi, ami a keze ügyében van. Valamikor réges-régen az istenek istenei, akik oly magasan lakoznak fölöttünk, hogy nagyságuknak még csak ezredrészét sem tudhatjuk elképzelni, maguk elé hivatták Ptá szolgájukat. Átadták neki az életedényét, amelyet akárhányszor kiürít, mindig újra megtelik. És megmondták neki, az a feladata, hogy ezt az életet meg kell tanítania a bölcsesség elnyerésére mindaddig, amíg a tapasztalatok során a szellem tiszta lángjává nem változik. Ezután kinevezték őt a föld, akkor még tudat nélküli homok és élettelen sziklatömeg legfőbb urává. Ptá azután mindenütt a földön elhintette az életet, és a hegyek kezdték érezni a lejtőikre tűző napot. A völgyek megismerték a téli éjszakák mélységes hidegét. Aztán eljött az idő, amikor ez az élet visszatért Ptához, és az edényből gyenge hangszürem lett ki, amely így szólt. Most már tudunk valamit a melegről és a hidegről, haladjunk tovább.
Ptah ekkor felöltöztette a dombokat fákkal, a völgyeket meg fiatal fűvel és virágokkal borította be, és ezek között megint kiürítette edényét. És az élet megtanulta, hogy a növények hogyan nyújtják ki a gyökereiket a talajon keresztül, hogy erőt gyűjtsenek, és aztán kibonthassák virágaikat a nap felé. Hogy némelyikük kacsos indákkal kapaszkodjék a sziklákba, mások megint árnyékot vessenek a tó mellett. De minden tapasztalatot, amit gyűjtöttek, megosztottak egymás között. Úgyhogy a fűszál is tudta, hogyan cibálják a nagy szelek a fák koronáit, és a vadkaktusz osztozott a gyöngétségben a szelíd mohával. Aztán az edény ismét egyszer megtelt a visszatérő életerővel. Most már erősebb hangon szólalt meg, és azt mondta: megtanultuk leckénket a növények révén. Most már testeket akarunk, amelyekkel mozoghatunk, és gyorsabban követhetjük sorsunkat. Ekkor Ptah megteremtette az állatokat a földön. Először az egyszerűbbeket, mint a férgek és a csigák, aztán később a nyulak, az antilopok, oroszlánok és zebrák, éneklő madarak és halak testét. Az élet aztán újra visszatért, és ezt mondta: most már bölcsek vagyunk. Éjszakának idején át tudunk haladni egy sivatagon. Tudunk vizet és barlangot találni magunknak. Keresztül kasul jártuk a földet, és sok mindenféle dolgot megtanultunk. Alkos számunkra most már hozzánk méltó testeket. Ptah pedig ezt válaszolta nekik: belehelyeztelek benneteket sziklákba és növényekbe és állatokba. Visszatértetek hozzám, megosztva egymással emlékeiteket és tapasztalataitokat. Nem különben megosztva a növekvő lények együttérzését, amellyel, mint állatok, még mindig rendelkeztek, bár szeretnétek megszabadulni tőle. Most azután adok nektek a magaméhoz hasonló testeket, és először fogjátok azt mondani: én vagyok.
amivel együtt azt is mondjátok, én egyedül vagyok. Tovább azután nem vezethetlek benneteket az utatokon. Most majd hosszú utazásra indultok, amely csak akkor ér véget, amikor már majd nem mint teremtőtöket, hanem mint testvéreteket fogtok engem üdvözölni. Az élet pedig így szólt. Kérjük ezt a lehetőséget, ezt a jogot, hogy utunkra indulhassunk a veled való testvériség felé. És ekkor Ptah megteremtette az embert. Az ember pedig járt a földön, és gyönyörűségét találta benne. De szívében mindegyre vízhangoztak Ptah szavai. Én vagyok. Én egyedül vagyok. Míg végre elkezdett félni a magányosságtól. És elhagyta a föld szelíd. Kétségbe esetten rohangálva keresett olyan helyet, ahol nem lenne többé egyedül.
És a nagy mín meghallotta, és lejött a földre. Álmot bocsájtott az emberre. És mi alatt az ember aludt, Min így szólt hozzá. Nem fogsz többé magányosan járni. Most már férfi és nő vagytok, és együtt mentek tovább az utatokon. És kettőtöknek megadom azt az erőt, hogy saját testetekből újabbakat alkothassatok, és ezek újra befogadják majd Ptah életerejét. És örömet fogtok majd találni gyermekeitek láttára épp úgy, mint ahogy alkotótok örömét találta bennetek. Ezekben az ősi időkben minden élőlény átérezte rokonságát. Az emberek pedig hálásan gondoltak a növényekre és a fákra, amelyek árnyékot és gyümölcsöt adtak nekik. Mert azokban a letűnt napokban, amikor a föld még fiatal volt, senki sem feledkezett meg alkotójáról.